Ez itt a Múzeum Tangó, a Budapesti Történeti Múzeum podcastje. Két szakértővel járjuk körbe a múzeumi világ legpezsdítőbb témáit. Szenvedéllyel, átéléssel, szakmai eleganciával, ahogyan te is szívesen hallgatod. Sziasztok, Hajnal Márton vagyok. Ez itt a Múzeum Tangó második adása, amelyben a nők, múzeumok és feminizmusok kapcsolatairól lesz szó. Vendégeink a Budapesti Történeti Múzeum, Kiscelli Múzeum fővárosi képtár munkatársai, Molnárné Acél Eszter, a képtár vezetője, valamint Páldi Lívia művészettörténész. Ők egyben a Főváros Képtára Művek és Történetek című időszaki kiállítás kurátori csapatának tagjai is. A kiállítást a képtár modern magyar nőművészeti kutatásai is formálták. A kiállítások előtt azonban lépjünk egyet vissza magukhoz az intézményekhez, és az lenne az első kérdésem, hogy érzékeltek-e valamilyen nemi alapú diszkriminációt a magyar múzeumi világban? Eszter? Ugye nagyon nehéz erre érdemi választ adni, mert ha jól tudom, ilyen térű kutatás nem végzett még senki Magyarországon, bár az utóbbi években a Polszky Társaság ilyen sokféle kérdést tesz föl a múzeumban dolgozóknak, például a fizetésük kapcsán, nem tudom, ezt ismertek-e. Minden esetre, ha az ember valamennyire intézménytörténetet néz, vagy akár a közvetlen szakmai múltjában tekint, vagy a Budapesti Történeti Múzeum, vagy a környező nagy múzeumoknak a vezetőire és azoknak a berendezkedésére, akkor érzékel. Tehát ez egy eléggé hierarchikus és patriarchálisnak, ezt az Lívia tudja jól kimondani, nevezhető rendszer, amelyben biztos, hogy van egy üvegplafon, hiszen elvétve előfordulnak nő főigazgatók időszakosan, de azért nagy általánosságban tekintve a magyar múzeumi szakmát a felső vezetők szinte mindig férfiak. Közvetlenül a felső vezetők alatt nagyon sok helyen lehet látni női vezetőket, akik rendkívül rendkívüli munkaerővel, hogy nevezik ezt, akik elképesztő energiákat tudnak befektetni a munkájukba, és hihetetlen nagy teljesítményre képesek, de valamiért a legfelső szintet nem kapják meg sosem. Most nem tudom, hogy ezt ők nem akarják, vagy egyszerűen lehetőséget nem kapnak rá. Ezt nem látom kívülről. Lívia? Hát én azt gondolom, hogy azért a múzeumi világ nagyon erősen tükrözi azokat a patriarchális hatalmi dinamikákból fakadó kényszereket, vagy állapotokat, amik gyakorlatilag majdnem mindenre az oktatástól az egészségügyig jellemző. Tehát én ilyen szempontból egy általános problémát látok, hogy a női, illetve nem csak a női, mert én egy ilyen szélesen értelmeztem a női melléknevet is, de azt érzékelem, hogy gyakorlatilag egy visszafejlődés van, ami egyáltalán a női reprezentációt, akár a politikában, akár a kultúrpolitikában tulajdonképpen minimálisra szorította. Tehát ezek a hangok nagyon hiányoznak, de úgy hiányzik a kritikai hang is, ami vagy legalábbis foltokban van meg az a fajta kritikai álláspont, ami ezeket meg tudja mutatni, vagy amire rá tud mutatni. És igazából ez gyakorlatilag nekem egy általános tapasztalatom. Szerintem be kell hozni azt a kellemetlen szót, hogy szexizmus, azért van egy csomó olyan toxikus helyzet, vagy környezet, ahol abból is fakadnak a problémák, hogy igazából nem igazán beszélünk erről, nem igazán kommunikálunk, nincs meg a megfelelő tudás róla, nem olvasunk, nem tájékozódunk, most ezt mondom így többes szem első szemébe, de hát ez nyilván egyénekre van leosztva. Magyarországon is volt már szó úgynevezett nőmúzeumokról, amiket én most a interjú előtt néztem, hogy több mint 100 ilyen intézmény létezik már szerte a világon. Ezekről mit gondoltok? Női múzeum? Vagy nőmúzeum? Nőmúzeum, azt hiszem a megfelelő kifejezés. Hát azt gondolom, hogy ugye maga a múzeum itt szóval alapvetően előjöhetne a múzeum definíció, amit nem tudom szó szerint idézni az ICOM legfrissebb definícióját, amelynek értelmezések is hazánkban sokféle fordulatot kapott az utóbbi időszakban, de az ICOM Magyarország nagyon törekszik arra, hogy a hiteles és szakmai értelmezést kapja meg. Minden esetre a múzeum azért szerintem egy rendkívüli intézmény, mert nagyon sokrétű és sokoldalú megközelítésre tesz lehetőséget egy téma kapcsán, amiről a múzeum szól, ami a tárgya. És azt gondolom, hogy mindaddig, amíg ezeket a kérdéseket fel kell tegyük, addig szükség lenne nőmúzeumra.
Hát nem tudom, én ezzel kapcsolatban nagyon, nagyon erősen kérdésesnek tartom, hogy a jelenlegi kulturális közbeszédben ezt hogyan lehet tematizálni. De mondjuk, hogyha ugye felhoztad a Jette Sandál nevét, aki ugye nagyon, nagyon fontos szerepet játszik az ICOM, nem csak a múzeum definícióban, hanem benne van a tudományos tanácsban, ugye ő az egyik legrégebbi nőmúzeumként induló Aarhusban egyébként található, most már Gender Múzeumnak volt ugye a vezetője. Azok a széles tapasztalatok, amit akár ő is képvisel, vagy ami mondjuk a Washingtoni Nemzeti Nőmúzeum, én azt gondolom, hogy ezek a lehetőségek itt még nagyon, nagyon messze vannak. Én inkább arra gondolnék, hogy bizonyos történetek, szempontok, narratívák, alkotók, ahogy Eszter az előzetes beszélgetésben többek között a 44-ben elhunyt Posa Máriáról, a kiállításban is szereplő Posa Máriáról beszélt. Tehát rengeteg olyan kutatási lehetőség van, amivel tovább tudunk, valamivel egy picit tovább tudjuk mozdítani ezeket a kiírt, elfelejtett, elhallgatott történeteket. Úgyhogy én egyelőre ezt látom, hogy bizonyos múzeumokban, vagy bizonyos kutatói helyzetekben ennek van most igazából realitása. Én ugye kortárs kurátorként is dolgozom, tehát van ennek egy nagyon erős kulturális aktivizmusa is. Tehát ha olyan egyéni, tehát szabadúszókra gondolok, mint például az Oltai Kata, akkor azt látom, hogy a kortárs kultúrával, kortárs művészettel, és pont ezzel a típusú szelektált emlékezettel való foglalkozás képes egyfajta társadalmi párbeszédet is eredményezni. És ez nem lehetetlen, ez csak egyszerűen nagyon-nagyon leszűkült azoknak a helyeknek, intézményi helyeknek a száma, ahol ezt mondjuk, azt nem mondom, ez ronda szó, ez a promotálás, de ahol egyáltalán ezt meg lehet csinálni, meg lehet tenni. Hát minden esetre nagyon nagy kérdés lenne, hogy ma Magyarországon, ha valaki egy ilyen múzeumot szeretne létrehozni, azt hol, hogyan, milyen körülmények között tudna, és milyen hatalmi kérdésre válna az, hogy egyáltalán ki és hol csinálhat milyen múzeumot, és abban mit mutatnak be. Egyáltalán, hogyha arra gondolunk, hogy most milyen a politikai reprezentációja a nőknek, és a többi marginalizált vagy kriminalizált csoportot nem is említem, akkor nem látom a lehetőséget annak, hogy ebben a társadalmi környezetben erről egyáltalán elindulhasson egy kritikai beszélgetés. Ha már kritika és társadalom, akkor behoznám a beszélgetésbe a adásnak a másik kulcsszavát is, a feminizmust vagy feminizmusokat. Szerintem erről azért fontos beszélni, mert ez nagyon sokaknak sok mindent jelenthet, és nagyon éres érzelmi töltettel mondják ki gyakran. Úgyhogy kezdjük ott, hogy számotokra mit vagy miket jelent a feminizmus. Ugye ez sokban hasonlít az előző kérdéshez, és a válaszban mindenképp mindig emlékeztetni kell arra, hogy hol élünk, és milyen társadalmi és politikai berendezkedés között élünk. A számomra a feminizmus, tehát hogy valójában én egy büszke feministának vallom magam, miközben a szó kapcsán mindig egyfajta óvatosság merül föl bennem, pont azért, mert olyan ragadványtartalmakat tettek hozzá az utóbbi évtizedben, amely teljesen elviszi a feminizmus fogalmáról a hangsúlyt. Gyakorlatilag, hogy miért fontos a számomra, erre rendkívül egyszerű válasz van, hogy gyakorlatilag amióta eszméltem, azóta úgy gondolom, hogy Magyarországon a nők és a férfiak nem egyformán kapnak lehetőséget, és nem egyformán kezelik őket. Persze nem egyformák, tudjuk. Számtalan vitában előtt, hogy a biológiai adottságaink is különbözőek, ezt ugye mindenki tapasztalja az életében jobb esetben, de közben, ahogy a x évtizedekkel ezelőtt a szavazati jog megszerzése egy rendkívüli előrelépés volt a nők életében, számos más olyan terület van, ahol még bőven van munkája a feministáknak ahhoz, hogy ne kelljen erről beszélgetni se. Hát nem tudom, én hoztam egyébként egy idézetet, mert ugye nálam sokkal okosabb és művelt emberek ezt kiválóan meg tudják fogalmazni. Például az Angela Dimitrakaki, aki egy nagyon fontos filozófus és eszmetörténész. Tehát ő ugye arról beszél, hogy
amikor tehát feministák által a nők számára követett láthatóságról beszélünk, nem szabad csupán egy homogén feminista kollektívát elképzelni, amely a művészet patriarhátusa és szexizmusa ellen harcol. Ez a kollektív test, ez a testvériség csak részigazság. El kell képzelnünk egy töredezett feminista szövetséget, amelynek tagjai strukturális okok miatt kénytelenek egymás ellen harcolni, hiszen részei a gazdasági és hatalmi rendszer szerkezetéből adódó antagonizmusoknak. Ez egy olyan szövegből jön, ami megpróbálta megvizsgálni a feminista kurátorság és egyáltalán a feminista politikai küzdelmet. Úgyhogy én azt gondolom, hogy számomra ez egy nagyon fontos kérdés, hogy van-e a munkánknak mondjuk politikai tétje, és most nem a napi politikai dolgokra gondolok, hanem hogy részt tudunk-e menni a változtatás lehetőségében, vagy tudunk-e lépést tenni az irányba, hogy ezeket a fajta egyenlőtlenségeket, ha nem is mondjuk módunkba kiiktatni, de legalább megtegyük azokat a lépéseket, hogy rámutassunk, és kritikai párbeszédbe vonjuk ezeket a problémákat. A másik dolog az azt gondolom, hogy létezik egy nagyon erős, mindig, még most is nagyon erős központi patriális narratíva, nagyon nehéz a kánon, nagyon nehéz ha most művészetben maradunk, akár a művészettörténetről való gondolkodást, tudományosságról való gondolkodást megváltoztatni. De a fontosság az, és az én munkámban azt gondolom, hogy ez az alapvető elem, hogy hát ez egy kicsit most ilyen old school, ha azt mondom, hogy ezzel ellen harcolni, de hogy alternatívákat, illetve más típusú módszereket, stratégiákat megmutatni. És a vizibilitás például, amit mondjuk az Eszter első két kiállítása ki a raktárból is, meg hát már beszéltünk is erről, ennek ez egy nagyon fontos része, hogy sorsokat, munkásságokat, gondolkodásmódokat és egyéb ehhez kapcsolódó kérdéseket megmutatni. Mondjuk én azt gondolom, hogy a múzeumi munka felelőssége, tehát most bocsánat, hogy ezt mondom, de a feminizmustól függetlenül a múzeumi munkának egy alapfeltétele az, hogy olyan kritikai eredményeket mutasson be bármilyen témában. Most ez lehet női szerep lehetőségek, de lehet kisebbségek kérdései, lehet történeti traumák, történeti felelősség kérdése. A múzeumi munkának alapvető felelőssége az, hogy ezekről kritikai formában, kérdéseket feltéve, felelősséggel és etikusan foglalkozzon és mutassa be. Tehát ezért is jó a múzeum definíció, tehát hogy most ugye itt egy női kérdésekkel foglalkozó adásban vagyunk, de az, aki múzeumban kurátori munkát végez, akár történeti, akár más területen, annak ezek alapfeltétele kellene legyen a gondolkodásának és a működésének. Tehát a múzeum hatalom, a múzeum felelősség. Innentől kezdve valójában azt gondolom, hogy ilyen felelősségteljes, és tehát amit a Lívia a művészeti területre mond, ugyanúgy más területekre is érvényes, és enélkül talán nem érdemes csinálni. Ugye ezért veszélyes is a múzeumi, tehát az, hogy mit állít egy múzeum, az még mindig hitelesnek tűnik a látogatók számára. Innentől kezdve valójában elképesztő felelősség az, hogy mit és hogyan ír le az ember bármiről egy múzeumi kiállításban, vagy egy múzeumi bemutatón. Én lehet, hogy ehhez hozzátenném, mert ugye az elmúlt 10-15 évben mondjuk a kortárs művészetben alapfogalom lett ugye a gondoskodás, ami egy nagyon tág, tehát ez egy olyan fogalom, ami nagyon sok mindent fog össze, akár fizikális értelmezés, akár gyakorlatok, de mondjuk a múzeumra vonatkoztatva a felelősség, ugye, hogy kit tudok behívni, tudom-e mondjuk egy társadalmi beszéd terévé tenni a múzeumot, tudok-e hozzá kapcsolni olyan foglalkozásokat, olyan lehetőségeket, ami mondjuk marginalizáltabb csoportok számára is. De ilyen például mondjuk az akadálymentesítés, ami hát az, hogy fogalmazzak ebben a mi múzeumi struktúránkban egy elég nehéz és egy elég komoly probléma, és akkor itt mindjárt kinyitjuk azt, hogy kinek szól ez a múzeum, kinek csináljuk a dolgokat, kit szeretnénk behívni. És azt gondolom, hogy ennek is van egy nagyon erős felelőssége, hogy ebbe az irányba dolgozzunk. Tudtok még esetleg mondani konkrét módokat vagy lehetőségeket, ahogy akár társadalmi hatást fejtsünk ki valamilyen témában egy múzeum vagy egy kiállítás segítségével, akár szélesítsük ennek a körét, akár konkrét példákon is, amivel a saját praxisotokban foglalkoztatok?
Hát így gondolsz, hogy a látogatói kört, vagy az értelmezési kört. Tehát én nem saját projektet hoznék be, tehát például ott volt én nagyon jó kiállításnak találtam itt a Béthlen Vár Múzeumában, aminek Jézusom, a remény. Amit a Roland és a Réthely Józsi. Tehát, hogy nekem nagyon sokat jelentett a Remény című kiállítás a Béthlen Vár Múzeumában, amely ugye a háború utáni gyerekek nyaraltatásáról szólt, és konkrét élettörténeteken keresztül mutatta be gyakorlatilag egy jótékonysági akciónak a következményeit, eredményeit. Ráadásul testközelből is ismertem több olyan nénit, akik részt vettek, és gyakorlatilag az egész életüket meghatározta ez a bizonyos nyaralás Hollandiában. És tehát hogy azt gondolom, hogy egyrészt személyes történeteken keresztül, másrészt egy olyan fajta társadalmi megmozdulást mutatott be, amire mindig szükség van, nem csak háború után, és amelynek a gyakorlása nem a jelenlegi Magyarországon például nem annyira általános, és nem annyira evidens. Tehát, ahogy hivatalosan nincs szegénység hazánkban. Tehát, hogy ez a fajta társadalmi szolidaritásnak egy olyan példáját hozta, amiről azt gondolom, hogy kötelesség egy múzeumnak bemutatni, és remélem, hogy nem csak azokat érintettem meg, akik részt vettek ebben, hanem talán más olyan embereket is elért a kiállítás, akiknek erre lehetőségük lenne. Én egy másikat említenék, most szerintem mondjuk az elmúlt éveknek, mert ez is a BTM-hez kapcsolódik. Egyik legfontosabb projektje volt a Közösen kihordani, ami ugye az OFF Biennálé és a Budapesti Történeti Múzeumnak volt az együttműködése, és a Szücs Teri, a Szász Anna Lujza és a György Eszter voltak a kurátorai, és ugye a Péli Tamásnak, akinek egyébként szerepel műve a Főváros Képtára kiállításon, kérdőjel nélküli az, amit ő mondjuk a roma polgárjogi küzdelmekben szerepelt, politikusként is. Tehát ennek az volt a célja, hogy tehát ennek a pannónak, ami a régi Tiszadobi gyerekotthonban volt, ezt láthatóvá tegye, és nem csak láthatóvá tenni egy művet, hanem annak a kontextus történetét is. Tehát miért tűnt el ez a mű, mi volt az oka annak, hogy ez ilyen hosszú évtizedekre eltűnt a közönség elől. Ennek volt egy elképesztő installációja, és kevés olyan dolgot láttam, vagy kiállítást láttam, ami ennyire jól működött platformként. Tehát a különböző aktivisták, roma polgárjogi harcosok, irodalmárok, ez egy elképesztő, izgalmas és nagyon-nagyon fontos statement is volt, és a jelen perspektívájából gondolkodott. Nagyon-nagyon izgalmas volt látni, hogy milyen feminista, queer, különböző perspektívák szólaltak meg, egymás mellé rakták a különböző narratívákat, tehát neked, mint látogatónak, nézőnek volt lehetőséged egyfajta távolságtartásra is, de tudtad értelmezni ezeket a különböző szempontokat. Úgyhogy szerintem ez egy fantasztikusan produktív, és a lehetőségekhez képest egy elképesztően inkluzív program is volt. De én most még dolgozom egy kiállításon, a Lóránt Anikó kiállításán, ő 2020-ban elhunyt, és az Élet és Alkotótársával, a Kaszás Tamással dolgozom, és egy nagyon közeli művészbaráttal, a Kristóf Krisztiánnal, és ott látom, hogy ez nem csak arról szól, hogy előhozunk valamit, ami egyéni kiállításon nagyon ritkán szerepelt, hanem átnézünk egy életművet, és a maga komplexitásában ránézünk olyan kérdésekre is, hogy valaki, aki 3 gyerek édesanyja, és egy nagyon-nagyon sajátos, és a lassú élet, és a mindennapi megfigyelésekre alapuló művészeti működése, hogyan nehezedik el ebben a kulturális művészeti közegben. Tehát itt igazából intézményi kérdésekről is lesz szó nagyon finoman. Tehát, hogy megpróbáljuk megvizsgálni azt, hogy hogyan lehet mondjuk tényleg többgyerekes anyaként kvázi kivonulva a fővárosból, mert ők ugye a Dunaszigeten éltek. Tehát, hogy nagyon sok ilyen lehetőség van. Tehát én mindig úgy érzem, amit az Erőszakról című kiállítással is érzem, hogy egy kérdéskör vagy egy életmű keresztül nagyon sok ilyen társadalmi, kulturális kérdést is végig tudunk beszélni. És amit kérdeztél, például az erőszakkiáltásnál, ugye a Darabos Dina kollégánk,
egy külön platformot épített föl, azokkal az egyesületekkel, szervezetekkel, akik valamilyen szinten akár a női egészségvédelmet, a családon belüli erőszakot, de rengeteg olyan nemzetközi joggal és egyéb kérdésekkel foglalkozó szervezetet is megszólított, akiknek gyakorlatilag a kiállítás egyfajta platformként is működött. Tehát workshopok, információs lehetőségek. És javíts ki, de bocsánat, csak hogy ezen a részvétel ingyenes volt, ami szerintem egy igen, ingyenes volt, aspektus. és ráadásul nagyon erős támogatást kapott az óbudai polgármestertől, tehát még az Esernyős ilyen szempontból Óbudán szintén nagyon sok ilyen programot szervez, tehát ott egy picit sikerült azért ezt a lokális aktivizmust is bevonni. Miközben nekem az jutott eszembe, hogy a múzeumi munka mérhetősége, ugye az egy nagyon tág szakmai terület, és az, hogy ebből mit nevezhetünk a jelenkori Magyarországon eredménynek, és mit nem, ezek nagyon-nagyon fontos kérdések, és azt gondolom, amiket a Lívia mond, azok a nehezített körülmények között is egy nagyon széles kört elérő projektek, és a múzeum tényleg egy lehetőség lehet arra, hogy a legszélesebb társadalmi rétegekhez eljussunk. Más kérdés, hogy a mai információs dömpingben milyen küszöböket tud egy múzeumi kampány áttörni. De ez elvezet, ez a kérdéskör, csak így ez jutott eszembe, hogy ez is egy folyamatos feladat a múzeumi munka részeként az, hogy hogyan törjünk át bizonyos falakat és bizonyos információs határokat ahhoz, hogy tényleg mindenkihez eljussunk, és bizonyos témák feldolgozása és megmutatása néha évtizedek múlva tér vissza, és kapja meg egészen azt a hangsúlyt, amit talán egy másfajta társadalmi berendezkedésben hamarabb is el lehetne érni. De én lehet, hogy még hozzátenném azt is, hogy ugye ahogy a főváros képtára is alakult, tehát az, hogy mondjuk a képtárban megvalósulhasson egy kollektív működés, egy folyamatos kommunikáció, egy alapvetően azért időnként eléggé erős vitákon múlt az, hogy mondjuk mi kerülhet be, mi ne kerüljön be. Tehát, hogy gyakorlatilag az nagyon fontos, hogy ez lehet, hogy most nem ér el rögtön 100 000-eket, de gyakorlatilag az, hogy magát a múzeumi működést egy picit ebből a szempontból alakítja, és fontossá teszi azt, hogy legyen egy állandó és folyamatos platform arra, hogy ezeket a vitákat, beszélgetéseket le lehessen folytatni. Szerintem ez már egy óriási eredmény, és akkor innen lehet. Mert itt tisztulnak le a dolgok. Szóval nekem az nagyon sokszor eszembe jut, hogy nagyon-nagyon sok anyag elérhető, nagyon sok forrásból most már azért a magyar online könyvtárakban vagy folyóiratokban is, de nagyon kevés olyan platform van, ahol lehetőség van egy folyamatos beszélgetésre. Tehát egy gyakorlatilag a kritikai gondolkodás és véleménycsere terei, azok nagyon erősen leszűkültek. Hát hozzá kell tenni, hogy ahhoz, hogy egy ilyen műhely, ha nevezhetem, annak létrejön, ahhoz kellett több vezetői. Tehát egyrészt egy felső vezetés, amelyik lehetővé tette azt, hogy a képtár vezetője gyakorlatilag szabadon és ementén dolgozhasson. Tehát itt most a Róka Enikőnek abszolút, több mint majdnem 10 éves tevékenysége kellett ahhoz, hogy egy ilyen műhely kialakulhasson a képtárba. Tehát végül és hát az is kellett hozzá, hogy a Budapesti Történeti Múzeum felső vezetői hagyták, hogy ő úgy dolgozzon, ahogy ő fontosnak és jónak tartja. Iszonyú izgalmas dolgokat mondtok, és csak azért, mert van még egy témánk, most tovább görgetném a dolgokat. Amikor művészettörténetről és nőkről, női művészetről, női témákról beszélünk, akkor ott egy elég nagy káosz van, erről előtte is beszélgettünk. Ebben esetleg tudtok-e kicsit, ha nem is rendet tenni, de kicsit eligazítani a hallgatókat, hogy mondjuk egy gyűjtemény esetében, vagy egy kiállítás esetében hol vannak a fókuszok, mik azok, amik számítanak? Én konkrét példát, tehát hogy egyrészt a Lívia ennek a szakértője, minden esetre a kiaraktárból sorozat. Tehát, hogy egyrészt fővárosi képtár gyűjtemények kapcsán a gyűjteményből kiinduló kutatásokra alapuló kiállítások rendezése az alapelve a képtár működésének. A kiaraktár sorozat ennek egy
megmutatása, és az első 2 rész gyakorlatilag mindegyik alapvetően női alkotókkal foglalkozott. Tehát az alap meghatározás arra, hogy mit is akarunk bemutatni, az úgy szólt, hogy olyan alkotók munkáit mutatjuk be, akiket nőknek vélünk a nevük alapján. Miért mondom ezt így? Mert a 19. tehát az első rész az 19. századi alkotókról szól, tehát végignéztük a gyűjteményt, zajlik egy revízió is ugye közben, melyek azok a műalkotások, amelyeket feltehetőleg nő hozott létre. És hát a 19. századi anyagban ez nem mindig volt annyira egyértelmű, mert vannak olyan rajzok, amin egy vezetéknév és egy betű található, és hát én próbáltam utána keresni, hogy a vezetéknév és a betűhöz tartozó keresztnéven nyilvántartott művész nő vagy férfi volt, de vannak olyan esetek, ahol nem tudtam ezt feloldani, tehát ilyen műalkotást nem raktunk bele a kiállításba, hanem csak azok szerepelnek, ami női névhez köthető. Tehát a női alkotókat vizsgáltuk, egyáltalán hány darab műtárgy van a gyűjteményben, tehát a korábbi korokban hány darabot gyűjtöttek az elődeink. Gyakorlatilag ugyanez volt jellemző a második része, és az első rész az vizsgálta a gyűjteményt 1900-ig, a második rész pedig vizsgálta a gyűjteményt 1950-ig, a harmadik, a most nyíló pedig az 50-es években kifejezetten textil munkákra szorítkozik, hiszen a revízió során előkerült az 50-es évekből Ferenczy Noémi tanítványoknak a műalkotásait mutatjuk be, nagyon izgalmasak, és számos művészetén kívüli kérdés, mint ipartörténet, társadalomtörténet, háború utáni újjáépítés kérdéseit is felveti ez a pár tárgy. Tehát ez a kiállítás gyönyörűen meg fogja mutatni, hogy műtárgyakból kiindulva mennyire összetett történeteket lehet elmesélni. És gyakorlatilag azért ilyen egyszerűen határoztuk meg a női alkotó kérdését a korábbi kiállításokban, mert valóban azt vizsgáltuk, hogy az elődeink gyűjtése során mekkora hangsúlyt kaphatott, volt-e vajon ennek bármi nemű szerepe abban, hogy kit gyűjtöttek és kit nem. És hát hozzá kell tenni, hogy a gyűjteménnyel történő foglalkozáson látszottak a hangsúlyok. Tehát bizonyos esetekben azért egyértelműen felfedezhető, hogy az adott kurátor talán nem tartotta annyira érdekesnek a női alkotót, ezért félretette, hogy úgy mondjam, nem foglalkozott vele, miközben ott volt egy gyűjteményben. És hát, ha a számokat nézzük, akkor gyakorlatilag az első kiállításban, miközben nem tudok most pontosan megmondani, hogy a Fővárosi Képtár képzőművészeti gyűjteményben hány darab 19. századi műalkotás van, de az, hogy összesen 27 darab műtárgyat tudtunk kiállítani az első tárlaton, az szerintem az elég szépen mutatja, hogy azért ehhez képest több ezerbe kell gondolkozni a 19. századi anyag kapcsán. Tehát az arányok azok nagyon... De ennek történeti okai is vannak, amiben most nem akarok belemenni, onnantól kezdve, hogy a nők a 19. században tanulhattak-e professzionálisan képzőművészetet, vagy sem, egyáltalán tanulhattak-e, most ebben nem akarok belemenni. A második rész az egy jóval bővebb válogatás volt, tehát az 1900-1950-ig, de ott is számos esetben felfedezhetőek azért az aránytalanságok, és ami még kifejezetten izgalmas volt, hogy elég szépen látható, hogy a női emancipációs törekvések eredményeként egyre több kiállítási lehetőséget kapnak női alkotók a két világháború között, de valahogy a második világháború után újjászülető művészettörténeti kánonba nem kerülnek be, illetve kiesnek belőle szinte teljesen. És egészen a feminista művészettörténet születéséig egy luktátong a nő. Tehát miközben a 30-as évek végén születik meg az első olyan doktori értekezés, ami női alkotókkal foglalkozik a magyar művészettörténeti írásban, addig gyakorlatilag a 80-as évekig, a háború után így eltűnik ez a kérdéskör, és nagyon sok női alkotó úgymond kiíródik a művészettörténetből. Ezt nagyon érdekes volt látni, és mi egy picit ezzel ellen kezdünk dolgozni, de ezzel párhuzamosan behoznám, nem csak a női kérdés érdekes, hanem marginalizált alkotók
kérdésköre is rendkívül érdekes ebben a kutatásban. Tehát az, hogy mi a kánon, mit tartunk kánonnak, az mindig egy hatalmi pozícióból indul, és pontosan a hatalmi pozícióból adódó eredmények vizsgálata szerintem az egyik legizgalmasabb kérdéskör a munkánkban. Én valószínűleg azt tenném hozzá, hogy egyrészt nagyon-nagyon fontos újraolvasni, újra nézni, újra ismételni, akár szövegek, akár történeti összefoglalók, ilyen például mondjuk az Eszter kiáltásait azért alapvetően meghatározza az, hogy ugye a Linda Nochlin 1971-es esszé, ami ugye azzal foglalkozott, hogy hol vannak a női alkotók a művészettörténetben. Ennek ugye 1-2 éve, vagy 2 éve jelent meg talán egy kritikai kiadása. Tehát vannak bizonyos szempontok, amik állandóan előkerülnek, és gyakorlatilag a kúrens értelmezésben még mindig nagyon erős és meghatározó szerepe van. Én azt gondolom, hogy rengeteg dolgot kell nézni, és én egy kicsit arra is gondolok, hogy, és ezért is említettem a Közösen kihordanit, meg a Lórend Anikó kiállítást is, mert itt lehetőség van arra, hogy bizonyos fogalmakat, bizonyos helyzeteket, kihagyott kiállítás történeteket a fiatalabb generációk számára már nem ismert, mondjuk a 90-es évek, 90-es évek vége, 2000-es évek elejének az underground helyei, tehát itt tulajdonképpen jön vele egy csomó olyan emlékezési lehetőség, ami olyan kiállításokra és olyan kutatásokra mutat, ami mára elfelejtődött. De ha arra gondolok, hogy a Ludwigban ugye most nyílt a női kvóta, tehát hogy azért bizonyos szempontból, bocsánat, hogy ezt mondom, ahhoz képest, hogy a gender check kiállítást is ugye be lett mutatva, ez, ha jól emlékszem, 2007-es volt, amikor Bécsben, a MUMOK-ban megnyílt, és amúgy az András Edittől kezdve rengeteg kelet-közép-európai kollega dolgozott. Ahhoz képest, hogy fogalmazzak, kicsit visszaléptünk. De hogy rengeteg ilyen dolog van, és a vizibilitás, és a észben tartás, és a folyamatos megmutatás, az ugyanúgy része ennek az egész folyamatnak. Tehát, hogy ezeket a kontextusból hiányzó dolgokat valahogy megpróbálni összerendezni. Tehát nekem ez is egy nagyon... De ugyanakkor már említettem a Katát, de ott volt ugye a Trafóban egy pár éve gondoskodás, 2 nagy nemzetközi gondoskodás kiállítás, ahol nagyon sokféle szempont, egy nagyon komoly hazai és nemzetközi művészcsoportokat bemutató kiállításokról beszélek. Tehát ez egy folyamatos informálódás. Mondjuk ezt azért hozzátenném, hogy ugye azt hiszem a jelenlegi életemben most érkeztünk el oda, hogy 0 forint van utazni. Még szerencsé, hogy vannak azért online lehetőségek, de azt gondolom, az nem pótolja azt a típusú tapasztalatot, ami mondjuk a korábbi életemben rendelkezésre állt, és itt most nem csak networkölésre gondolok, hanem fizikálisan kiállítás és nézésre. Úgyhogy ez is egy probléma. De valójában azért az, hogy nekem az érdekesebb, hogy mi most beszélgetünk erről, mert hogy a feminista jellegű művészeti megnyilvánulások és kiállítások hát gyakorlatilag a 80-as évektől abszolút, tehát Bécsben akár már 85-ben volt az Eigenzin, tehát hogy ennek van egy történeti hagyománya, amelyikről azt gondolom, hogy a Linda Nochlin írása után valójában azt gondolom, hogy sokan azt gondolták, hogy 2024-re számos kérdés már nem lesz. Mert ugye maga az amit ugye az előzetes beszélgetésben hoztunk, hogy az, hogy valaki nő vagy férfi, vagy akár nem bináris, az alapvetően nem egy művészettörténeti kérdés, és nem is kéne az legyen. Az, hogy nők életéről szóló témákban dolgozik, ez lehetne akár egy férfi alkotónak is a beállítottsága, valószínűleg van is ilyen alkotó. Miközben egyszerűen a társadalmi berendezkedés nem teszi lehetővé azt, hogy erről ne beszéljünk, mert szükség van rá. Tehát, és ez mindaddig valószínűleg kérdéskör lesz, amíg nem jutunk egy olyan társadalmi berendezkedésre, ahol a hatalmi pozíció nem lesz annyira erősen, patriarchálisan meghatározott, mint most kis hazánkban. Hát még amikor mondjuk van egy társadalmi párbeszéd arról, hogy ugye a múzeumok, ez már nagyon régi lemez, ez az egész White Cube, fehér kocka elmélet, azzal kapcsolatban, hogy a múzeum, vagy a múzeumi tér, vagy a kiállítótér mindenen kívül van, ez már nagyon, nagyon hosszú ideje egy erős kritikai
párbeszédnek a része. És ez szerintem fontos a képtár működésében, és fontos volt, hogy megemlítettük az Enikőt, Gróka Enikőt, mert hogy nem tudjuk ezeket a kérdéseket anélkül vizsgálni, hogy mondjuk a jelen perspektívájából nézzünk rá arra is, hogy ezek a történetek miért tűntek el, egyáltalán tudunk szempontokat adni a látogatónak, a nézőnek azzal kapcsolatban, hogy lehet ezeket a komplexitásokat megközelíteni. És ennek az is része, ugye, hogy szerintem a magyar múzeumi gyakorlatban a szöveg az mindig nekem ez a tapasztalatom, mindig egy nagy kérdés, hogy mennyi szöveg legyen. Én abszolút egy ilyen angol száz mintát szeretek, ahol nagyon-nagyon-nagyon jók a szövegek, és nagyon fontos információt is tartalmazhat egy műtárgyhoz kapcsolódó szöveg. És mi is szerintem a Főváros Képtáránál erre nagyon figyeltünk, hogy adjunk támpontokat. És ezek a támpontok nem csak személyes történetek, vagy egy periódusra vonatkozó információ, hanem megpróbáltuk behozni azokat az információkat, amiből egy-egy mű elhelyezhető egy tágabb, akár mondjuk a jelen perspektívájából. Hát azt gondolom, hogy minden történettudomány a jelen perspektívából dolgozik, vagy kellene, hogy dolgozzon, akkor így fogalmaznék, és hogy minden kiáltásnak ki kéne futni. Tehát hogy valójában ugye az a cél, hogy a jelenkori látogató az ő saját kis világából is kapcsolódni tudjon, és kapaszkodót találjon akármilyen korból származó tárgyhoz. És amellett a jelen szemszögéből, akár kritikai formában tudjunk arról beszélni, hogy az a tárgy hogyan jött létre, miért úgy jött létre, és mit ábrázol. Tehát az új muzeológia megszületésétől fogva szerencsére a múzeumi prezentációnak is van egy ilyen alap, kéne legyen egy ilyen, akkor úgy fogalmazok, hogy kellene legyen egy ilyen alap szempontja. Önmagát a múzeum is kritikailag nézi, és ő nem kinyilvánít állításokat, tehát nem frontális, megmondom az igazat formában kellene témákat feldolgozni, hanem sokkal inkább különböző szempontú megközelítéseket és kérdésekig kéne eljutni. Ebben a Főváros Képtára azt gondolom, hogy olyan szempontból példaérdekű, hogy nem mindent tudunk megválaszolni, vagy akarunk megválaszolni a szövegeinkben, bár nagyon sok szöveg van benne, sőt van egy olyan műtárgy, amelyikhez 2 kurátori szöveg is kikerült, mert a két műtárgyal foglalkozó kurátor különböző megközelítési móddal foglalkozott a művel, és úgy gondoljuk, hogy egy ilyen tárlaton van helye annak, hogy látszódjon, hogy a kurátori megközelítés sem egységes, és hogy szakmán belül is lehet olyan, hogy az egyik kutatónak egy szemponton van a hangsúly, tehát ez nem igazságkinyilvánítás, hanem olyan fajta értelmezés, amely alapvetően az tudottra, vagy az ismertre hagyatkozik, de az értelmezés tekintetében elképzelhető, hogy nem azonos végeredményre jut. Magyarul szeretnénk, ha látogatók mernének saját döntéseket hozni, és gondolkodni a kiállításokban, és akár saját megközelítéseket is találni a műtárgyakhoz, amellett, hogy megismerik a történeti és művészettörténeti hátteret is. Ez a jelen perspektívájával kapcsolatban azért hozzátenném azt, amiről már korábban beszéltünk, hogy lehet, hogy a jelen perspektívájából készül, de egy gyakorlatilag nem feltétlenül a jelen társadalmi politikai, kultúrpolitikai realitása vagy kulturális realitásának megfelelően. Tehát az, hogy ki milyen szempontrendszer szerint, tehát lehetséges, hogy itt vagyunk a jelenben, de a szempontrendszerünk már sajnos egy teljes mértékben elavult, vagy ezért hoztuk be a patriarhátus kérdését is. És én még valamit gyorsan ide a végére raknék, hogy az is egy nagyon érdekes minőség a feminista szemponttal kapcsolatban, hogy számos érzelmet is, tehát hogy számos olyan érzelmet is behoz, ami korábban idézőjelben száműzve lehetett a múzeumból, és én itt gondolok a haragra például, tehát azokra, és ez egy nagyon-nagyon érdekes és fontos erő, ami szintén lehet egy vizsgálati szempont, vagy szintén hozhat egy szempontrendszert. Nekem ez például egy nagyon-nagyon fontos hatóerő, vagy ahogy én mondjuk gondolkodom és dolgozom. Ez azért érdekes nagyon, amit most mondasz, mert pont tegnap olvastam egy interjút a Róka Szabolccsal, aki énekmondó,
amúgy a Rokanikő testvére, egy fantasztikus tanár, és volt szerencsém dolgozni is vele. Egyszer itt a Vármúzeumban rendeztünk egy középkori vacsorát, amin ő lantozott, és egy lanttal énekel, olyan varázslatot hozott létre, amellett, hogy maga a tér és a viseletek is nagyon erősek, és átélhetővé teszik a múltat. Annyit mondott, hogy alapfeladatának a tanítást tartja, és hogy a múltat tanítja a jövőnek, de hogy a legfontosabb, most azt gondolja, hogy az egyik legfontosabb az érzelmeink megismerése, az érzetek, érzelmek és motivációknak a tudatosítása, és ennek a lehetőségének a megmutatása a fiataloknak. Korábban úgy gondolta, hogy nagyon fontos tények megtanítása, és hogy most is fontosnak tartja, de hogy ennél még fontosabb az érzelmek megtanulása és megélése. És ezért érdekes, hogy ezt hoztad. Minden esetre azt gondolom, hogy a múzeum feladata is nagyon hasonló ahhoz, amit hitvallásának mondott. Én nagyon örülök, hogy ezen a területen dolgozhatok, mert amellett, hogy gúzsba kötve táncolunk, amellett egy olyan fórum, egy olyan platform, ami olyan alapvető kérdéseket hozhat be, amelyek mindannyiunk életminőségét változtathatja meg. Ez gyönyörű végszó. Eszter, Lívia, nagyon köszönöm nektek, valamint az adásban dolgozó többi kollégának a közreműködését, hogy itt voltatok. Az adás alá különböző linkeket teszünk be, amin a hivatkozott kiállítások, szövegek elérhetőek lesznek. Várjuk az ötleteidet, ugyanitt megadjuk az elérhetőségeket, valamint kérünk téged, hogyha tetszett az adás, akkor kövess be minket Spotify-on és YouTube-on, és az összes többi csatornán is. Sziasztok! Köszönjük a meghívást!